főpolgármester helyettes asszonynak, és hát ugye az utazás kiállítás nem csak a látogatóké, hanem szakmai találkozó is. Délután az Utazás fórumon, amely fél 2-kor kezdődik, számtalan aktuális kérdéssel foglalkozik majd a szakma. Thank you, Ms. Deputy Mayor, for your kind words. And talking about the business, the industry itself, let me remind you that there will be a tourism forum beginning at 1:30, where we hope to see you again. A turizmus növekedési lehetőségeiről beszél majd délután dr. Ruszinkó Ádám, Nemzetgazdasági Minisztérium turisztikáért felelős helyettes államtitkára, aki most köszönti Önöket. Also attending the forum will be Dr. Ádám, Deputy State Secretary for Tourism at the Ministry of National Economy, but also you're going to see him now in person. He's going to address you. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves látogatók, kiállítók és kollégák! Distinguished ladies and gentlemen, dear visitors, exhibitors and colleagues. Fiatal szakember korom óta, tehát elég régóta lelkes látogatója vagyok az Utazás kiállításnak, és évről évre mindig meghallgatom a megnyitó ünnepséget, és megpróbálok megismerkedni az éppen aktuális turisztikai kínálattal. Being an avid tourist myself, I'm a regular visitor of a travel exhibition, including the opening ceremony, where I try and get my bearings about how far this business has developed. Nos, a fiatalság múlik, a lelkesedés marad, úgyhogy őszintén mondom, most egy kicsit elfogódottan állok itt a hazai turizmusnak, ennek az emblematikus helyén, az idei utazás kiállítás megnyitójánól, és szeretettel köszöntöm Önöket a Nemzetgazdasági Minisztérium nevében. And even though the years have passed, my enthusiasm for tourism and for this event has remained unchanged. So may I extend the warmest welcome on behalf of my ministry, the National Economy, to all of you. Az idén már 38. alkalommal rendezi meg a Hungexpo a turizmus a nagyszabású seregszemléjét, amelyhez idén is több társrendezvény, kísérő esemény és közönségcsalogató program kapcsolódik. This is the 38th occasion for Hungexpo to organize the tourism travel exhibition, which is always coupled with a number of side shows or side exhibitions that are of special interest to the visitors. Az ünneplésre minden okunk megvan, ha a turizmus elmúlt évi ismét rekordokat döntő eredményeire gondolunk. We have every reason to celebrate in the light of a new record-breaking exhibition this year. 2014-ben a turizmus minden fontosabb mutatója növekedni tudott. In 2014, each and every major index related to tourism grew. Hazánkba összesen 9,5 millió vendég érkezett, 24,2 millió vendégészakát töltöttek el a szálláshelyeken. A total of 9.5 million guests spent 24.2 million guest nights in Hungary. Szakmán kiemelkedő eredménye elsősorban a belföldi turizmus teljesítményének köszönhető. This rise is mainly put down to an increase in inland domestic tourism. Tavaly minden régiónk forgalma növekedni tudott, és külön öröm, hogy Kelet-Magyarország, a 3 kelet-magyarországi régió sikere. Turnover grew in every region of the country, but especially the 3 eastern Hungarian regions were particularly happy about this development. A belföldi turizmus teljesítményével összhangban a szépkártya felhasználás tovább élénkült. In line with growth in domestic tourism, the use of the Széchenyi or Szép card also grew last year. Közel 16 milliárd forint értékben fizettek a hazai turisták szépkártyával a szálláshelyeken, a teljes költés pedig 73 milliárd forint volt. Hungarian domestic tourists spent almost 16 billion forints using their Szép
cards, and the total spending was 73 billion forints. Bizakodásra ad okot, hogy a feltöltés még ezt is meghaladta, 76 milliárd forint volt, azaz van növekedési tartalék. And what is even more hopeful is that a total of 76 billion forints were actually charged onto the cards, so there's still room to grow. Érdemes tehát belföldi ajánlatokkal, ötletekkel megszólítani a kiállítás látogatóit, hiszen a szép kártyára tavaly került összegek láttán a szállás és vendéglátóhelyek, attrakciók, fesztiválok az előző événél is nagyobb hazai keresletre számíthatnak. So it is well worth to shower Hungarians with new offers, new opportunities and new ideas, because seeing the enormous sums charged onto the cards last year, we may expect an even further rise in demand, which will then be paid for by using the Széchenyi card. Egyúttal szeretném felhívni a figyelmüket egy fontos szakmai részletre, a szép kártyákra 2013-ban utalt összegek közelgő május végi lejáratára is. But a word of warning to everybody, the sums credited to the cards in 2013 will expire in May this year. Felhasználásukra fontos a szolgáltatók összefogásával, közös akciókkal ösztönözni a potenciális utazókat, és ennek kommunikációjában a Nemzetgazdasági Minisztérium és a Magyar Turizmus ZRT is partner lesz. So I encourage all the service providers to warn people and to attract people so as not to lose that money on the cards. And we will give a helping hand in the communication campaign, we the ministry and also the MTZRT, tourism. A turizmusra elsősorban gazdasági tényezőként tekintünk, de társadalmi szempontból is meghatározó, hogy az emberek a szabadidejüket minél tartalmasabban az országunk megismerésével tölthessék el. Well, we often treat tourism as a sector of the economy. In fact, it has a great social importance because it does matter how and where people spend their free time. Ezért nagyon fontosnak tartjuk, hogy az Erzsébet program a szerényebb jövedelmű honfitársaink számára is biztosítja az utazás élményét. So in this respect, it is very important to note that the Erzsébet program gives a chance to middle or lower income Hungarians to look around their own country, Hungary. A hazai szolgáltatók kínálata évről évre látványosan bővül, mindez nem utolsó sorban az elmúlt másfél évtized fejlesztéseinek is köszönhető. The assortment, the range of services offered by the industry is growing year after year, thanks partly to new development projects. A jelen Európai Uniós fejlesztési ciklusban a turizmusnak dedikált források megközelítik a 224 milliárd forintot. In the current development cycle that is funded by the EU, sums dedicated to tourism are at 224 billion forints earmarked for tourism development projects. Ugyanakkor a gazdaságfejlesztési támogatások további milliárdjaiért szállhatnak versenybe, turisztikai szolgáltatók is a hazai KKV-kkal kell a versenyre. Itt megemlíthetjük az energetikai, az informatikai fejlesztéseket, a K+F támogatásokat és az igen kedvezményes kamatozású visszatérítendő támogatásokat, tehát hiteleket. In addition, I'd like to talk about some grant monies earmarked for economic development. This is, of course, a tender-based program where tourism service providers can actually apply for in a variety of lines such as energetics, information technology, research and development, and also, let me mention, very favorable rates of interest on some of these aid programs. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a ma turistáiban egyre fokozottabb az igény az autentikus élmények iránt, mindez a helyi értékek, az egyediség keresésére ösztönöz.
ladies and gentlemen, there seems to be a growing need in today's tourism for authentic experience. That is everything that is unique, that is special, and that is local. Hazánk és a külföldi kiállítók részéről megtapasztalt figyelemből, szívből jövő vendégszeretetből mindig itt vehetünk ingyenes, előzetes árumintát. And an exhibition like this will give the visitors a foretaste of what they may expect in real life, in terms of hospitality, kindness, and everything else that they wish for. Miközben a hagyományos nyaraló csomagtúrák növekvő hányada lel gazdára a világhálón, a reneszánszukat élő kulturális körutak értékesítése fokozottabban feltételezi a személyes kapcsolatot a vendég és a szolgáltató között. It appears that traditional summer holiday packages are sold more and more online, but there's a new reinvention of cultural round trips or round tours which presuppose a kind of personal relationship between the guest and the service provider. E piac meghatározó szereplői ráadásul jellemzően vidéki székhelyű vállalkozások. The key players in this new or reinvented line of business are mostly registered in domestic country, but not in Budapest, in provincial towns and villages. Számukra is fontos kapcsolatfelvételi és találkozó helyet jelent a fővárosi és a Budapest környéki utazó közönséggel, törzs vendégeikkel az utazás kiállítás. So travel exhibition also offers an opportunity for these service providers and their would-be guests to meet right here and now. Meggyőződésem, hogy az olyan alapvetően bizalmon alapuló szolgáltató ágazatban, mint amilyen a turizmus, mindig is lesz létjogosultsága a szakkiállítások műfajának. I'm convinced that in a business sector such as tourism, where personal confidence is paramount, there will always be a place for special tourism exhibitions like this. Úgyhogy meg tudom erősíteni a vezérigazgató úr szavait. So may I corroborate or confirm what Mr. Gonzer, the CEO, had to say? A kiállítási standok kínálatának itt megtapasztalt színességét pedig a szolgáltatói együttműködések, partnerségek teszik lehetővé. To make the stands and the assortment, the spectrum of services offered so variegated depends on how partnerships and cooperative projects function amongst the parties interested. Ezen partnerségek bátorítása személyesen is a szívügyem, hiszen ettől lehet még színesebb és versenyképesebb turizmusunk. I make a personal point of encouraging such cooperation and partnership because I trust that this will make our tourism industry even more versatile and variegated. Nem szabad elfeledkeznünk a turizmus életminőséget formáló, javító hatásáról sem. And we mustn't forget about the fact that tourism can lead to a higher quality of life. Az utazás ugyanis nem puszta helyváltoztatás vagy egy közgazdasági kategória, hanem egyfajta lelkiállapot, amikor a legzárkózottabb ember is kaput nyit új eszmék, kultúrák, élmények befogadására. Because traveling is far more than going from point A to point B, and it's not just an economic entity, but it's a state of mind where even the most extroverted persons open themselves up to receive new ideas, new cultures, and it will actually enhance his life. Mindez még értékesebbé formálja magát az utazót is. Hadd utaljak a Magyar Turizmus ZRT szlogenjére, minden élménnyel több leszel.